Sziasztok, Görgő Mingi és Cserit fogunk idézni. Felhívtuk az oltárt, nagyon szexi. Charlie, Charlie, are you here? Ne fújd meg, mert megöllek. Még sárga? Igen, a karszalag, aki ismeri ezt a horrorjátékot. Charlie, itt vagy. Válaszolj. Charlie, láttál csillamláma? 20% kedvezménnyel kapsz. Szóval nem. Charlie, itt vagy. Ha nem, akkor is válaszol. Elbillent, nem? Nézd meg kicsit a no felé. Charlie, itt vagy köztünk. Nincs itt köztünk, Charlie. Egyébként, hogyha nagyon Charlie, erősen figyeljük, hallod, akkor aztán beparázunk, és úgy látjuk, mint hogy elfordulna. Nézzétek. Elfordult. Nézzétek meg, elfordult. Az én technikám sokkal jobb. Figyeljétek. Figyeljetek, vedd le. Kalapos cica. Úristen! Magic!